Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Prőle Gergely, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem John Lukács Intézet programigazgatója. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Jó napot kívánok az Aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok. A stúdióban itt van Prőle Gergely, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem John Lukács Intézet programigazgatója, korábbi berlini nagykövet. A beszélgetést a rádióban felvételről hallják. Jó napot kívánok, köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Üdvözlöm a hallgatókat. A legutóbbi vasárnap, szeptember 1. vasárnapján két korábbi kelet-német tartományban, Szászországban és Türingiában tartottak parlamenti választást. Rendkívül magas, 74% körüli részvételi arány volt mind a két helyen. Az AfD Türingiában nyert, Szászországban a második legerősebb politikai erővé vált úgy, hogy mindkét tartományban alkotmányvédelmi megfigyelés alatt állnak, mert hogy szélsőséges politikai szervezetek. Ez két speciális tartomány, vagy mostantól mindenhol ez lesz a minta, ahol választást csinálnak Németországban? Olyan értelemben két speciális tartomány, hogy ami Magyarországról talán kevésbé látszik, vagy kevesebbet beszélünk róla, hogy minden egyes német tartománynak van egy saját történelme, egy saját társadalom fejlődése. És természetesen van egy távlatosabb kép, ez pedig az, hogy ez két az egykori NDK-hoz tartozó tartomány, ami nyilvánvalóan a második világháborút követően általunk is jól ismert fejlődési irányba ment. Csak Erich Honecker keményebb volt. Csak Erich Honecker valamivel keményebb volt, mint Kádár János, és a végsőkig kitartott, ugyebár. Tehát ilyen értelemben hosszú távú történelmét, évszázadokra visszatekintő történelmi mindegyik külön eset, és a keleti tartomány jellegéből adódóan pedig ennek a posztkommunista világnak egy sajátos jelenség. Az számít, hogy ezek nem nagy népességű tartományok Németországon belül? Természetesen számít, hiszen Türingia alig több mint 2 millió, Szászország pedig alig több mint 4 millió ember lakhelye. Ez nyilvánvalóan meghatároz bizonyos mozgásokat, már csak azért is, mert azért az egész keleti országrész azért az nagyon erősen sújtotta az elvándorlás. Tehát nem csak arról van szó, hogy a rendszerváltozást megelőzően vágytak el onnan az emberek, hanem az az infrastrukturális elmaradottság, ami egyébként bizonyos értelemben történeti adottság, az bármennyit is investált a nyugatnémet költségvetés a keleti tartományok modernizációjára, az a fajta gazdasági kultúra, ami más tartományokban megvan, itt sokkal nehezebben alakult ki. Ezért aztán az elvándorlás az egészen a legutóbbi időkig jellemezte ezt a két tartományt is, mint ahogy egyébként egész Kelet-Európát. Tudjuk jól, hogy a balti államokból a legjelentősebb az elvándorlás, és hát eleve van egy ilyen kelet-nyugati mozgás. Itt még az is hozzájárul a társadalom kép változásához, hogy sokkal több férfi van a tartományban, mint nő. Ez is egy érdekes jelenség. Vannak olyan települések, ahol 100 nőre 140 férfi jut. Tehát a nemek aránya is egy ilyen nagyon furcsa irányba ment el más tartományokhoz képest. Az utóbbi időben nagyon sok és valóban érdekes szociológiai vizsgálat próbálja megfejteni azt, hogy 35 évvel a fal leomlása után vajon még miért van mindig ekkora különbség a két országrész között. De nem csak az AfD erősödött meg, hanem a baloldali szélsőség. A Sarah Wagenknecht féle párt is megerősödött mindkét tartományi választáson. A kommunista múlttal kényelmesen meg lehet magyarázni a szélsőségek erősödését, vagy nem? Az elégedetlenséggel és a frusztráltsággal lehet ezeket a jelenségeket igazából megmagyarázni, hiszen amiről beszéltünk, az elvándorlás, a nemek aránya, ezek olyan fejleményekre és olyan tendenciákra utalnak, amik bizonyos értelemben megpróbálják megfejteni, hogy mi változott a rendszerváltáshoz képest, és hogy mi az, ami ebben a keletnémet vagy a keleti tartományokban zajló fejlődést érdemben befolyásolta.
Az alapvető frusztráltság az nem abból adódik, amit sokszor feltételeznek, hogy kevesebb lenne a fizetés, vagy hogy jelentősen rosszabb életkörülmények lennének. Nem erről van szó, hanem arról, hogy ugye a második világháborút követően a kelet-német rész lakossága az egy diktatúrában élt tovább. Tehát van egy diktatórikus élettapasztalat, ami a náci időktől egészen 1989-ig tartott. A rendszerváltás az Kelet-Németországban bizonyos értelemben másképp zajlott, mint nálunk, mert most anélkül, hogy belemennénk a magyarországi rendszerváltásba, vagy a 80-as évek világába, mi bizonyos értelemben elkényelmesedtünk a konszolidált Kádár rendszerben. Ezt a luxust a keletnémetek nem engedhették meg maguknak. Tehát a rendszerváltást megelőzően az ellenzéki mozgalmak az NDK-ban, különösen az egyházak, de más civil társadalmi kezdeményezések ott egy nagyon komoly erőt képviseltek. Nem pusztán elszigetelt értelmiségi csoportok voltak. Ott volt egy nagyon erős mozgás, különösen a 87, 88, 89-es időszakban. Tehát ők joggal érezték azt, hogy ők sokat tettek azért, hogy a világ megváltozzon a kommunista NDK-ban. Ehhez képest az újraegyesítés pedig arról szólt, hogy a nyugatnémet elit miképpen veszi át voltaképpen az NDK-t, nem engedve teret azoknak a polgári kezdeményezéseknek, amelyek úgy érezték, hogy ez az ő országuk, az ő társadalmuk, az ő politikájuk, ők küzdöttek érte. Ehhez képest a rendszerváltozást követően megérkeztek a korábban már nyugdíjba vonult politikusok, és jelöltették magukat az egyes tartományi választásokon. A nyugat-németországi pártok egész egyszerűen átvették, beolvasztották azokat a kelet-német pártokat, amelyek, figyelem, ott volt több pártrendszer, tehát ezek az úgynevezett blokkpártok ott működtek a Honecker érában is. Ezeket egész egyszerűen besöpörték, és a tudományos világban, üzleti életben megjelentek azok a nyugati menedzserek, akik, és ez megint csak nem használta az imidzsüknek, általában másodrendű menedzserek, tudósok, vezetők voltak a nyugati világban, itt viszont hirtelen gyors karriert tudtak csinálni. Tehát az a fajta felelősségvállalás, az a fajta érzet, hogy ez az ország a miénk, mi tudunk vele valamit kezdeni, a mi felelősségünk, mi tettünk érte valamit, ez a kelet-német, vagy az ország keleti részében élő elitből, emberekből, polgárokból olyan értelemben veszett ki, hogy teljesen kilátástalannak látták azt, hogy ők tegyenek valamit, hiszen az a fajta igazodás, ami korábban a kelet-berlini, a kommunista egységpárthoz fűzte őket, az most hirtelen különböző nyugati cégközpontokhoz és nyugatnémet erőközpontokhoz kellett, hogy igazodjon. Akkor most az ország nyugati felének politikáját büntetik ezzel a szavazással? Bizonyos értelemben a nyugati politikai elitet büntetik, igen, és ugye az is érdekes, hogy azért 16 évig egy kelet-német származású kancelláruk volt. Tehát Angela Merkel egy igazi kelet-német karrier megtestesítője minden részletében. Tudósból lett politikus, és hát végtelen taktikai érzékkel gyakorlatilag megette azokat a konkurens férfi politikusokat a kereszténydemokrata táborban, akik konkurenciát jelenthettek volna nekik. Tehát egy nagyon taktikus nő volt, és nem véletlen, hogy talán egyik utolsó nagy beszédében a Német Egység napján, mielőtt kiszállt volna a politikából, ott nagyon őszintén beszél arról, hogy ő nem hajlandó hátránynak tekinteni azt, hogy ő kelet-német születésű. Márpedig az egész német
kommunikáció arra van felépítve az elmúlt évtizedekben, hogy voltaképpen a keleti tartományoknak be kell hozni a fejlett nyugatot. Abba az irányba kell fejlődni, hogy olyan legyen. A felzárkózás politikáját erőltetik. Kicsit lesajnálóan. Na most, hogyha ugye ez engem is nagyon idegesített, amikor az Európai Uniós csatlakozásunkról tárgyaltunk még 2004 előtt, ugye a legjobb tanuló. És mi az, hogy legjobb tanuló? Meg lehet simogatni a fejét, ha jól szerepel. Igen, ti miért tanítgattok voltaképp minket? Tehát ez a mi helyzetünk, ahogy mi éltünk a kommunista rendszerben, ez, ha akarom, egy sajátos üzemi baleset következménye. Hol van az megírva, hogy ti minden szempontból okosabbak vagytok, és mindent jobban tudtok? Tehát a kelet-nyugati különbségekben és ellentétekben bőven benne van az, hogy a keleti tartományokban élő emberek odaadása, a saját ügyük iránti elkötelezettsége, az voltaképpen a német újraegyesítéssel egy végtelenül nagy pofont kapott, és az ebből fakadó frusztráció mind a mai napig él. De mostantól akkor minden kelet-német tartományban ez lesz a minta, ahol az AfD meg Sarah Wagenknecht elindul, behúzzák a választást? Jó eséllyel igen. És itt még van egy ideológiai természetű érdekesség is. És ez is, ugye Magyarországról ezen se gondolkodunk sokat, mert miért gondolkodnánk, meg elveszünk ezekben a politikai kávézac olvasásokban, hogy most akkor mi fog történni, meg hogy alakultak a számok. De ott van például Türingia. Türingia védőszentje Árpád-házi Szent Erzsébet, csak hogy egy fontos magyar vonatkozást említsek. De ez önmagában még nem lenne olyan érdekes, ugye ez Wartburg várához kapcsolódik. De Türingia az voltaképpen az európai kultúra egyik legfontosabb bölcsője. Most ugye Wartburgot említettem, Luther Márton, Biblia fordítások, Weimar, a Jénai Egyetem, ami a német idealizmusnak a fellegvára volt, Hegel, Fichte, ilyenek működtek ott, és ezt azt gondolom, hogy persze lehet ezt ilyen értelmiségi okoskodásnak tekinteni, hogy erre visszatekintünk, de mégiscsak fontos, hogy ezen a helyen, egy ilyen európai jelentőségű helyen sikerült az elmúlt 100 év politikájának akkora írtást rendeznie, hogy idáig jutottak. Mert mi történt? Az első világháborút követően, ugye Németország vert helyzetben volt, egy rövid vörös diktatúra után, ott is volt egyfajta tanácsköztársaság, amit porosz segítséggel vertek le. Türingia volt az első hely, ahol az NSDAP, tehát Adolf Hitler pártja kormányzati pozícióba került. Itt volt az, ugye ezek jelentős protestáns központok voltak, ahol az evangélikus egyháznak a német keresztények, Deutsche Christen vonala, tehát ami beállt Hitler mögé, a legnagyobb eredménnyel tudott működni. Ez aztán, ezt megfejelte a kommunista diktatúra, ezért Türingia a legkevésbé vallásos, azt is mondhatjuk, hogy a legvallástalanabb tartománya Németországnak. Tehát ezt csak azért mondom, mert nem a semmiből jönnek ezek a mostani fejlemények. Nem teljesen gyökértelen az, ami most ott zajlik. És persze ezek a jellemvonások, ezek megmutatkoznak más tartományokban is, Szászországról is érdemes majd külön beszélni, ahol nem nyert ekkorát az AfD, és ahol a kereszténydemokraták meg tudták tartani a vezető szerepüket, mert végül is az a kérdés az egészben, hogy Németország jelenlegi politikai stabilitását sikerül-e még valamilyen módon megmenteni azáltal,
hogy olyan pártok kötnek koalíciót, ami hát nem tűz és víz, mert az elmúlt időszakban azt látjuk, hogy azért nincs világos kormányzati politika sehol, de tényleg sehol, mert egymással gyökeresen ellentétes pártok kénytelenek koalíciót kötni. De az nem őrzi meg a stabilitást, hogy az AfD-vel szemben tűzfal politikát csinálnak? Ez nem tartja össze az AfD-n kívüli összes többi pártot valamennyire? Azt kell mondanom, hogy nem. És valóban szörnyű, amit egyes AfD-s politikusok beszélnek. Tehát a harmadik birodalom szókincsével való áthallás az megdöbbentő, tragikus és elítélendő. Ezzel együtt, ugye én annak idején, amikor 2000-ben Wolfgang Schüssel Ausztriában az FPÖ-t bevonta a kormányzásba. Ugye akkor volt egy elég nagy európai botrány, ebből mindnyájan vagy hát az idősebbek emlékeznek rá, európai embargó alá esett, egyedül Magyarország őrizte meg a szomszédok közül a beszélőviszonyt, mi ugye akkor még nem voltunk tagok, és a többi, és a többi. Na most én annak idején megnéztem különösen a vidéki FPÖ-s politikusok megnyilvánulásait, és ezt a fajta áthallást, amit most azt gondolom, hogy joggal kritizálnak, például a türingiai csúcsjelölt, a Höcke nevű ember esetén. Sokkal durvább szövegek voltak. Tehát az ausztriai FPÖ Jörg Haider pártja sokkal inkább meglovagolta ezt a fajta rasszista, rossz, a harmadik birodalom nyelvét idéző szöveget, és amikor beléptek ebbe a koalícióba, akkor elszállt ez a varázs. Hiába beszéltek továbbra is hülyeségeket, a pártról kiderült, hogy nem képes csodákra. Na most én ezért tartom ezt a tűzfal politikát végtelenül károsnak, mert ahogy egyébként a választás estéjén az AfD elnöke is elmondta, hogy lehet tűzfalat fenntartani, de majd amikor a legközelebbi választáson 50%-ot kapnak, akkor ez a kérdés már nem fog felmerülni. Akkor majd egyedül fognak kormányt alakítani, azt mindenki megnézheti magát. De akkor az lenne a megfelelő taktika, hogy beengedni őket kormányzati pozícióba, és megnézni, hogy mit tudnak kezdeni a csatornázással, meg az internet ellátással? Például ilyen kérdéseket nyugodtan fel lehetne vetni, már csak azért is, mert ugye Türingiában az a sajátos helyzet alakult ki, hogy több mint 1/3 szavazatot kaptak. Na most egy több mint 1/3 szavazati aránnyal a pártnak megvan az a lehetősége, hogy bizonyos, ugye alkotmányos jellegű döntéseket blokkoljon. Tehát például, amikor a tartományi alkotmánybíróságok tagjait kell jelölni, akkor az AfD simán meg tudja akadályozni, hogy más jelölteket elfogadjanak, hogyha a sajátját nem tudja berakni. Kérdezem én, miért kellett ezt megvárni? Nem lett volna-e jobb, hogyha adott esetben már korábban valamiféle felelősséget ruháznak rájuk? Arról nem is beszélve, hogy bizonyos ügyekben, és az emberek ezt érzik, amit ők mondanak, abban nagyon igazuk van, különös tekintettel a bevándorlás következményeire. Távol álljam tőlem, hogy bármiféle ilyen migráció ellenes lózungot hangoztassak, de a társadalmi realitás az már nagyon régen abba az irányba mutat, hogy Németország nem képes megküzdeni a migrációs problémával, a társadalmi integráció óriási nehézségekbe ütközik, és az a fajta idealista elképzelés, ami a te is más vagy, te sem vagy más jegyében azt gondolja, hogy ezeket a problémákat meg lehet oldani, ez újabb és újabb cáfolatot nyer, aminek a legdrámai bizonyítéka volt ez a választások előtt néhány nappal bekövetkezett szólingeni késes gyilkosság. De miért kell az AfD-nek áthallásos náci szövegeket tolnia? Komolyan gondolja? Mert ha komolyan gondolja, akkor mi van, hogyha hatalomra kerül? Lehet, hogy akkor is komolyan gondolja. Hát ugye erre számos elmélet van. Elmélet, vagy feltételezés, vagy konteó. Mert ugye olyanok is vannak, akik azt mondják, hogy ezeket az embereket valaki küldi.
akik avval a megbízással vannak ott, hogy lejárassa ezt a politikai erőt, és ezzel megakadályozzon egy olyan konstrukciót, ami, hát rá kell nézni a választási eredményekre, a CDU és az AfD együtt torony magasan tudna koalíciót alkotni. Na most az a baloldali értékvilágnak nem tenne jót, holott persze, és itt az elmúlt évek fejleménye a CDU-n belül is nagyon tanulságosak. Ugye a 68-as elképzelések, meg az a fajta modernista ideológiai beállítottság, ami hát ilyen 68-as eredetű, az azért a CDU-t sem hagyta érintetlenül. Tehát egy CDU vezetésű, AfD közreműködéssel megalakított kormányban azért nem kéne attól tartani, hogy ott a velünk élő fasizmus jelenne meg. Nekem ez meggyőződésem. Na de, tehát visszatérve, tehát van, aki azt gondolja, hogy ezeket az embereket, akik ottan csúnya dolgokat mondanak, ezeket küldték. De most hagyjuk ezeket a feltételezéseket. Van erre Németországban is, van, aki erre rezonál. Ez az elmúlt évtizedek nyomán, ugye pont Türingiáról hosszan beszéltem már az imént, van a társadalomnak egy olyan része, amelyik erre fogékony. És az alkotmány szerint nem szabad erre fogékonynak lenni. Hát persze, hogy nem szabad, és ugye mindig azt mondjuk, hogy a németek túlzásokba esnek ezzel kapcsolatban. Én azt gondolom, hogy azért a második világháborút megelőző 12, tehát az a 12 év, amit a Hitlereiben töltött Németország, annak olyan hosszú az árnyéka, hogy a német alkotmányos rendszer nehézségei azok érthető módon fakadnak ebből azóta is meglévő lelkiismeretfurdalásból, aggodalomból, amit persze a nemzetközi politika is aggódó szemmel követ. Már ebben a műsorban is beszéltünk róla, hogy az Egyesült Államok igenis nagyon árgus szemekkel figyeli, hogy mi történik Németországban. Ez egyébként a mostani választásokat követően is kiderült. Meddig konszolidálódhat az AfD úgy, hogy a tömegbázisát is meg tudja tartani? Hol van az a vékony mesdje? Hát ez az, amit még nem próbált ki senki. Mert egészen addig, amíg protestpártként tud megjelenni, amíg látványosan ignorálja a német kormánypárti sorokból az összes politikus, az összes AfD-s felszólalást, miközben az utcán olyan dolgok történnek, amik egy az egyben igazolják vissza a bizonyos AfD-s politikusok valóságismeretét, lásd Szólingeni gyilkosság, addig az AfD azt tudja mondani, hogy lám, mi megmondtuk, hogy vissza kéne őket küldeni, még ha a remigráció egy nagyon csúnya szó is, de azt a dilemmát próbálják valahogy feloldani, ami lássuk be, őrült nehéz. Hogy vajon hogy lehet jogállami körülmények között, jogállami eszközökkel olyan keményen eljárni, ami lehetetlenné teszi azt, hogy ilyen bűntettek megvalósuljanak. Ugye ezzel küzdenek, az egész migrációs politikai felülvizsgálat erről szól. Nagy kérdés, hogy ebben hova fognak tudni eljutni a 13 hónap múlva esedékes szövetségi választások. Mekkora hatása lehetett a legutóbbi választásra a szolingeni merényletnek? Itt a hírek szerint egy szír származású férfi, az iszlám állam is magára vállalta, de ennek az embernek már korábban deportálódnia kellett volna, mert nem voltak papírjai. Ez megdobta az AfD-t? Megdobta az AfD-t, és azt gondolom, hogy az egész hangulatot, ami már ezt megelőzően is nagyon erősen cáfolta azt az Angela Merkeli mondást, hogy nekünk majd ez is sikerülni fog már, mint hogy az integráció, ugye ez volt a nagy mondás, Wir schaffen das 2015-ben, nem sikerül ez a fajta integráció. És most, ahogy fény derül
a szólingeni gyilkosság körülményeire, világossá válik, hogy itt az egész német politikai rendszer recsegropog ennek kapcsán. Mert valóban megszületett az a döntés, hogy ezt az embert vissza kell vinni oda, ahonnan jött. Csak hogy ugye őt először, mikor belépett, ha jól emlékszem, 2 évvel ezelőtt Európába, akkor őt Bulgáriában regisztrálták. Az európai szabályok szerint ezért Németországból Bulgáriába kéne visszavinni. Ez feltételezi azt, hogy a bolgár hatóságok is hajlandóak legyenek őt visszafogadni. Na most, amíg ez a folyamat lezajlik, hogy Németország kiutasítja, Bulgária befogadja, az is jó pár hónapig eltart. Ezt követően kell egy repülőjegy ennek az embernek. Repülőjegy megvan, közben őt nem lehet bezárni, tehát azt lehet tudni, hogy hol van nagyjából. De akkor eljön a pillanat, amikor a hatóságok ki kéne, hogy vigyék a repülőtérre. Mit tesz Isten? Nem találják a lakóhelyén, amikor indulna a repülő. Mit tudnak csinálni? Semmit. Nem tudnak utána menni, a repülő elmegy nélküle. Kezdődik az egész folyamat előről. Mindeközben olyan szállásokon lakik, amelyek a helyi társadalom számára egész egyszerűen vállalhatatlan körülményeket teremtenek. El lehet képzelni, ez konkrét eset, hogy amikor 800 ilyen bevándorló lakik egyetlen egy egykori kaszárnya területén, ott milyen konfliktusok zajlanak, és amikor a környékbeli utcákra ők kimennek, akkor a helyiek vajon ezt hogy élik meg? Ezt a német hatóságok úgy próbálták orvosolni, hogy nem 800, hanem csak 600 embert lakatnak ott. Ez egy észak-rajna-vesztfáliai városban, Paderbornban történt. És akkor itt még nincs vége a történetnek, és ez az igazán érdekes és távlatos probléma, hogy a hatósági intézkedések Németországban azok szövetségi, tartományi és önkormányzati, tehát helyi, városi szinten is zajlanak. A legfőbb problémája Németországnak, aminek a föderatív berendezkedése mindeddig nagyon sikeresnek tűnt, és békeidőben, nyugodt körülmények között egy jól működő rendszert biztosított, az itt csődöt mond, hiszen nem tudja a jobb kéz, hogy mit csinál a bal, az egyik kiutasítja, a másik megveszi a repülőjegyet, a harmadik megpróbálja megtalálni. Tehát az egész dolog kudarcot val, ezért aztán hiába van meg a sok kiutasítási döntés, ezek az emberek ott élnek a német falvakban, városokban, ezekben a rémes körülmények között működő intézményekben. És ez még megint csak a jéghegy csúcsa, mert mindeközben kapnak havi, hogy miért pont ennyi, nem tudom, 451 eurót. Tehát a társadalom finanszírozza az ő ottlétüket, hisz valamiből nekik élniük kell, sőt, még az is megengedett volt, hogy egykori lakóhelyükre, figyelem, ahonnan elvben elmenekültek, még családlátogatásra hazamehessenek, majd visszajöhessenek. Tehát ez mutatja a jóléti rendszernek a teljes abszurditását. Arról nem is beszélve, hogy ugye egyfajta automatizmus volt az, hogyha ők bejönnek Németországba, akkor egy idő után a szociális ellátórendszer őket teljes mértékben befogadja. Na most ilyen körülmények között a választás előtt, mert ugye ez volt a kérdés, nem csoda, hogy a német kormány megpróbál valamilyen módon látványos sürgésforgásba kezdeni, hogy ennek valahogy gátat szabjon. Ez vezetett oda, hogy néhány nappal a választások előtt nagy nehezen elindult egy repülőjárat Kabulba, hogy 28 egyébként köztörvényes ügyekben elítélt bevándorlót visszaszállítson. De ez is hogy indult el? Ugye
euró 10 000-ekért kellett repülőt bérelni, és a nagyvonalú német állam még minden egyes kitoloncolt zsebébe beledugott 1000 eurót, hogy ha hazaér, akkor legyen valamiből fenntartani magát. És ezt se lehetett a talibán rezsimmel közvetlen letárgyalni, mert azért a talibánokkal mégse tárgyalunk, ugyebár, ezért, ha jól emlékszem, a katari kormány segítségét kellett ehhez kérni. Én azt gondolom, hogy ebből a kis elbeszélésből, amit itt elővezettem, világosan kiderül, hogy milyen lehetetlen helyzet alakult ki ezekkel az emberekkel kapcsolatban, és a probléma milliós nagyságrendű. Jó, de hogyha a kormány látja, hogy a bevándorlás ilyen erőhöz segíti a bevándorlás kritikus mozgalmakat, akkor mi nem változtat ezen a politikán? Mi akadályozza? Az alkotmány? Szokásjog? Tehetetlenség? Micsoda? A németek szervezni képesek. Szervezni képesek, de az az igazság, és ezért emlegettem már Türingia kapcsán ugye a német idealizmusnak a jelentőségét, mármint ilyen szellemtörténeti szempontból. Tehát az a fajta baloldali társadalomkép, amit a németek nem véletlenül és nem minden külső nyomás nélkül a második világháborút követően, megfejelve a 68-as választásokkal magukévá tettek, és ami egy ilyen általános kötelező érvényt nyert, ami dől a sajtóból, ami ezt a fajta világos különbségtételt valódi menekült és bevándorlók között egész egyszerűen lehetetlenné teszi, vagy ha lehetővé teszi, akkor a végrehajtást hekkeli meg különböző ilyen jogállami vagy jogállaminak látszó eszközökkel. Ez egy olyan árnyék, amit mindeddig nem tudtak átlépni. És ezért aztán, mint egy ilyen vörös farok, oda kell bigyeszteni minden jelentős és a migrációs politikát keményíteni akaró kezdeményezés mögé, hogy na de azért a menedékhez való egyéni jogot mi semmiképpen sem akarjuk megkérdőjelezni. Persze, hogy nem akarjuk. Hát van egy alapvető emberjogi szempont, amire hát vannak európai normák. Ez teljesen nyilvánvaló. De mégis, és ez az, amit az imént mondtam, hogy az a kérdés, hogy hol húzódik a jogállamiság határa, és hol kell brutális erővel beavatkozni, ahol hát bizonyos emberjogi kérdéseket, vagy emberjogi szempontokat egész egyszerűen felül kell írni, erről szól ez a mostani vita. De ez tartományi hatáskör így beavatkozni, vagy szövetségi hatáskör, vagy is, és akkor lehet tolni a másikat. A végrehajtás tartományi hatáskör, és a keretrendszer meghatározása az a szövetségi hatáskör. És amikor a német közszolgálati televízió főszerkesztő asszonya a választás másnapján azt mondja, hogy most a berlini kormánykoalíció vagy tesz valamit, vagy mielőbb lemond, ez jelzi persze a helyzet súlyosságát, de azt ne felejtsük el, hogy a német médiumokban ebben az ügyben komoly felelőssége van. Olyan nyomást gyakorol a politikusokra abból a szempontból, hogy ne lehessen kemény kijelentéseket tenni a migráció ügyében, hogy az, hogy most a főszerkesztő asszony ezt követeli, először a saját házatáján kellene ebben az ügyben körülnézni, mert amikor Friedrich Merz, ugye a CDU elnöke néhány hónappal ezelőtt azt találta mondani, hogy lehetetlen az, hogy a német iskolákban a migrációs hátterű gyerekek, mint ilyen kis pasák, ezt a szót használta, kis pasák működjenek ott az osztályokban, akkor ezért hát szétszedték. Szóval mi az, hogy ő lepasázza azt a szerencsétlen keletről jövő gyereket? Tehát és a szomorú az, hogy ezek nem új keletű jelenségek. Hát talán már ebben a műsorban is beszéltünk róla, hogy még sehol nem volt a 2015-ös migrációs válság, amikor
lezajlott az a jelenet a német tévében, hogy Angela Merkel színe előtt egy tökéletesen németül beszélő palesztin kislány elsírta magát, hogy milyen dolog, hogy őt most ebből az országból kiutasítják. És akkor a kancellár próbált, ott simogatta a buksiját, mondta, hogy hát de értsd meg, hát nem lehet itt mindenkit befogadni. És hát szétszedték utána, hogy tényleg micsoda kegyetlen ez a német rendszer, egészen addig, amíg egy német újságíró fel nem kereste ennek a kislánynak a családját. És az apa azt tudta mondani, hogy valóban nagyon jó itt Németországban, de Izraelnek el kéne tűnnie a föld színéről. És akkor mindenki kapcsolt, hogy milyen gátjai vannak az integrációnak, de más mondok, 2001-ben ugye az ikertornyok lerombolásánál, akkor én nagykövetként még Berlinben szolgáltam, akkor avattuk föl a berlini nagykövetségi épületet. Ugye az egész New York-i merényletet Németországban tervelték ki. Ott jártak repülőiskolába Mohamed Atta és társai, hogy aztán belevezessék a gépeket a World Trade Centerbe. És akkor hirtelen a német hatóságok számára is kiderült, 2001-ről beszélek, hogy igazából nem a szélső jobboldali veszély az igazi probléma Németországban, hanem az, hogy adott esetben a legbékésebb dönerszeletelő is, hogyha fölmerül a kérdés, hogy az iszlamista terroristát kell neki védenie, avagy a német alkotmány szellemében kell élnie, akkor hát bizony a vallása, meg az ezzel kapcsolatos elköteleződései mégiscsak vele élnek, és az a békés integrálódás, az csupán a felszín. Szóval ez egy nagyon régi keletű probléma, nem tudtak vele mit kezdeni, tolták maguk előtt. Emlékszünk arra is, hogy 2015-ben mit kapott Magyarország a migrációs válság idején. Az a helyzet, hogy azok a tünetek, amik 2015-ben a budapesti keleti pályaudvar előtt láthatóak voltak, azok vezettek oda, ami most ezt az óriási feszültséget okozza Németországban. Fog-e a kormányzat lépni? Van-e lehetősége nem lépni a kormányzatnak? Kitől fél jobban egy német kormány, a sajtótól, vagy az emberektől? Az emberek egyáltalán miért veszik ennyire komolyan a sajtót? Tehát hiába mondják egy embernek, hogy minden szép és jó, jár kell az utcán, vesz tojást, elmegy a kórházba, vasútra ül, látja, hogy mi a helyzet. Nyilván Németországban is. Ugye ez az egész elmúlt hetek eseményei, ezek voltak éppen kísértetiesek, mert az, hogy Solingenben, a Penge, a kiváló kések városában egy késes gyilkosság történik, egyébként minden jel szerint szólingeni hentes késsel. Ráadásul egy olyan fesztiválon a város a 650 éves fennállását ünnepelte, ami ilyen hiperpolkorrekt módon a sokszínűség fesztiváljaként volt feltüntetve. Tehát az a fajta sokszínűség, amit a németek nagyon tudatosan sugallanak, leginkább a baloldali vezetésű városok, de nem csak, ami hát ez a te is más, vagy te sem vagy más, fogadjunk be mindenkit, integrálódjunk, színesek vagyunk, nem csak németek, és a többi, és a többi. Na most ez az egyik. A másik pedig, hogy az AfD nagyarányú győzelme pedig szeptember 1-én azon a napon következett be, amikor a második világháború elindult Lengyelország megtámadásával 85 évvel, napra pontosan 85 évvel azután a Westerplattén. Tehát ezek az ilyen áthallások, ezek nyilván, ha akarom, szimbolikusak, ha akarom, nem. Az emberek ezt az életérzést látják. Ők nem fognak ezek után felhőtlenül mindenféle népünnepélyekre járni. Tehát egy társadalom nem élhet félelemben. Na most ezt fel kell fognia a német kormánynak és az egész német politikai elitnek. Csak hát most is látjuk, miről beszélgetnek, hogy lehet-e 8 centinél hosszabb pengéjű késsel kimenni az utcára. Hát ugye nem ez a kérdés. Tehát nem a kést kell felelőssé tenni azért, mert valakit leszúrnak vele,
Ráadásul szívtájékon a 8 centi az éppen elég hosszú ahhoz, hogy eredményes legyen az emberölés. Ráadásul itt nyakra ment a hírek szerint. Hát igen, tehát pontosan tudják, hogy hova kell szúrni ahhoz, hogy az mindegy, de az egész horror. Szóval én szurkolok nekik, hogy sikerüljön ezt megugrani. Csak tényleg az a kérdés, hogy ezeket az idealisztikus elképzeléseket, a társadalmi együttélésnek a dilemmáit, ezt sikerüljön valahogy megoldani. Mert én nem gondolom egyébként, hogy hermetikusan le lehetne zárni Németországot. Különösen annak fényében nem, hogy ugye akik távoli országokból elindulnak, ezt magam is láttam 2015-ben a magyar határon. Tehát aki elindul a csecsemőjével a karján, és be akar jönni Európába, az annak a szerencsétlen gyereknek jobb jövőt akar, mint az egyre víztelenebb, egyre háborúsabb, egyre szörnyebb körülmények között élő társai. Csak hogy ezt szabályozott keretek közé szorítani, nagyon szigorúan ellenőrizni, a határvédelmet is megerősíteni, és hogy egy magyar vonatkozású megjegyzést is tegyünk, segíteni azokat az országokat Európai Uniós szinten, akik ebben az ügyben valóban tudnak tenni valamit a schengeni határ védelme érdekében, ebben az ügyben nem lehet megúszni a radikális lépéseken. Képes-e vajon a német politika a migrációt valamilyen módon integrálni? Azért kérdezem, mert Sarah Wagenknecht iráni német származású, nyilván. Friedrich Merz pedig 2022-es könyvében a fiatalok hiánya, meg a nők hiánya mellett azon kesereg, hogy a CDU-ban kevés a migrációs hátterű párttag. Hát ez egy nagyon szép mondás. Tehát már könnyekre fakadhatnánk ezt olvasva. De nyilván az integráció szándéka olvasható ki ebből. Az integráció szándéka, azt kell mondanom, hogy helyes, mert a németek nem áldozatai ennek a folyamatnak, hanem cselekvő részesei. Tehát az integráció nem avval indult, hogy 2015-ben embertömegek ostromolták meg a német határt. És az se véletlen, hogy ezek Németországba akarnak menni. Az 50-es évek végén, 60-as évek elején éppen a német gazdasági csoda következtében szükség volt arra a munkaerőre, aki bevándorlott. De hát ismerjük Max Frisch szép mondását, munkaerőt hívtunk, emberek jöttek. És az, hogy ez bekövetkezett, ez egy olyan kolóniát alakított ki, ahova aztán különösen az információs technológia fejlődésével látták a távoli Szíriában, Afganisztánban, hogy milyen jól élnek ott a mi muzulmán testvéreink, elindulunk, nekünk is lehet olyan jó életünk. És nem véletlenül nem Magyarország az elsődleges céljuk, bár az is nagyon jó hely, csak itt nincsenek itt meg ezek az előőrsök. Tehát ezt a németek ők maguk idézték elő ezzel, és ezzel valamilyen módon kezdeni kell valamit, és az se véletlen, hogy vannak nagyon pozitív integrációs tapasztalatok. Nekem a családom egy része Németországban él, édesanyám testvére, és neki van egy török szomszédasszonya, aki egy nagyon talpra esett asszony, fiatal nő, már Németországban született, második generációs, de tökéletesen beszél törökül. És vele beszélgettem nem olyan régen, és ő maga is látja, ő egy német iskolában tanítónő. Neki nagyon kell vigyázni, hogy ne szólaljon meg törökül, pedig az osztályában járóknak a 30-40%-a migrációs hátterű arab, török, és a többi, és a többi. És ő maga mondja azt, hogy nagyon nehéz nem pusztán
ezeknek a gyerekeknek az integrációja, hisz ezen a saját kis burkukban, kis buborékukban nőnek föl, török tévéműsorokat néznek, egymás közt törökül beszélnek, és erre még rárakódik az, hogy a német társadalom körülöttük az is valamilyen módon egyre inkább elszigetelődik és bezárkózik. Tehát oly mértékben ellentétessé válnak az irányok, hogy a társadalmi integráció se szociálisan, se kulturálisan nem képes ilyen körülmények között működni, és ezen azon se tud segíteni, hogy vannak olyan személyek, mint például ez a fiatal török származású tanítónő, akik látják ezt a problémát teljesen világosan. Van-e olyan forgatókönyv, hogy a CDU és az AfD magasabb szinten is szövetséget köt, messziről nézve, innen Magyarországról vinnének mindent? Én elég rendszeresen beszélgetek különböző rendű, rangú CDU-s politikusokkal, és a négy szemközti beszélgetésben mindenki belátja a jelenlegi helyzet tarthatatlanságát. És azt is látják, hogy hiába vezet most a CDU, a következő szövetségi parlamenti választásokon jó eséllyel megint az lesz, és a zöldek már tesznek is ebbe az irányba a lépéseket, hiszen a jelenlegi kormánykoalícióban iszonyú kudarcos a politikájuk, nagyon sokat vesztettek is, de most volt egy-két olyan megnyilvánulásuk, ami egyértelműen azt mutatja, hogy ők arra készülnek, hogy most a CDU-val alakítsanak majd közös kormány szövetségi szinten, ahogy ez egyébként Schleswig-Holstein tartományban és Észak-Rajna-Westfália tartományban is működik, vagy működni látszik. Na most mindenki, CDU-s oldalon mindenki látja, hogy ez tűz és víz, hogy ez szövetségi szinten nem működhet. Én nem tudom, minek kell történnie, hogy az a fajta belátás megtörténjék, hogy egy szélsőségesnek nevezett pártot a további elszigetelés csak egyre inkább betol a protestszavazók körébe, a társadalmi elégedetlenség növekedésével, ami ellen, és még a német gazdaság helyzetéről egy szót se ejtettünk, pedig annak is nagyon jelentős szerepe van. Tehát egy fokozódó társadalmi elégedetlenség esetén, de hogy lehet ezeket az erőket úgy felfogni, hogy ez a társadalmi integráció ne valljon csúfos kudarcot. Én eddig ugye azt tapasztalhattuk, hogy a német politikának van egy megújulási képessége. Ezt láttuk Gerhard Schröder esetén, az ő döntése, ami ezt a német versenyképességet újra feljavította, ez az ő bukásához, de Angela Merkel viszonylag sikeres kormányzati időszakához vezetett. Ha ez a mostani kormány meg tudja teremteni azokat a körülményeket, hogy javuljon a versenyképesség, a társadalmi integráció látványos eredményeket mutasson, sikerüljön a belbiztonságot jelentősen növelni, sikerüljön az ország külső biztonságát, hisz a Bundeswehr állapota is olyan, hogy gyakorlatilag teljesen védtelen Németország. Tehát ha sikerül ezeket a lépéseket meghozni, nyilvánvaló, hogy ez a jelenlegi kormány bukásához fog vezetni, de talán a következő ciklusban lendületet tud adni a kormányzásnak. Egyébként pedig én továbbra is azt tudom mondani, hogy egy akár csak 20, de keleten több mint 30%-os támogatottságú pártot levegőnek nézni nem lehet. Ez a népfelség elvei egyében a demokrácia szempontjából súlyos károkat okoz, ennek vagyunk most tanúi. Köszönöm szépen. Az elmúlt egy órában Prölle Gergely, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem John Lukács Intézet programigazgatója, korábbi berlini nagykövet volt, az Inforádió arénájának vendége. A műsor elkészítésében Módos Márton főszerkesztő vett részt. A beszélgetést a rádióban most felvételről hallották. Ha érdekesnek találták, javaslom, iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára, mert akkor a következő beszélgetést automatikusan kapják majd meg. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben.